alatt az egy év alatt született egy döntés, miszerint ezt az általános iskolát meg kéne változtatnia, változtatnia kellene ezeken a dolgokon. De mik voltak ezek? Semmiféle változtatás nem történt, sőt, inkább még rosszabb lett a helyzet, mert azt mondják a cigány gyerekekre, hogy bolondok, közben nem bolondok, mert orvoshoz hordjunk őket, vizsgáltassunk őket, hanem ez az etnikai fajgyűlölet van Gyöngyöspatán. Képzel, nekem is 7 gyerekem van, a 7 gyerekből 4 gyerek tovább tanult, saját önerőből, ebből a kis családi pótlékból, munkanélküliből tanítattam tovább. Tavaly járt 5000 forint, akik kollégiumba járnak iskolába. Most felmentem ebbe az évbe, mert a kisebbik fiam most ment 60-ba, az is kollégista, mert nagyon jók voltak az eredmények, és azt mondta ott a 60 igazgató, hogy nem szabad elpanzarolnunk. És felmentem a önkormányzatra, és azt mondta a szociális bizottságnak, aki ezeket a szociális ügyeket intézi, hogy a polgármesterünk hozott olyan helyi határozatot, hogy semmilyenféle támogatást nem jár nekünk. Szociális segélyből, mindenféle juttatásból Gyöngyöspatán a cigányok ki vannak agyva. Beszéljünk egy kicsit az iskoláról. Milyen problémák voltak, és ezek a problémák megoldottak-e mára a mai napig? Nem. Mik voltak ezek? Azt mondták, hogy azért tették a cigányokat cigányiskolában, mert is meg a felszerelésig. Még megvettünk ebből a nyomorult pénzből meg minden felszerelést, amit összeírt a tanár, mindent megvettünk, de viszont ugyanúgy van az iskola. Nekem is 2 gyerek jár oda. De mi a bajuk a cigányoknak itt az iskolával? Milyen problémák? A cigányoknak nincsen bajuk, hanem a magyarok nem akarnak olyan, mint amikor a járvány. Mint amikor a pest is közeledik, azt lökik maguktól. Minket ugyanúgy néznek a Gyöngyöspatai általános iskolába. Úgyhogy az igazgató is olyan akar, mit csinálunk, majd bementünk, mert nem szeretnénk 11 éves gyerekeket 13-14 éves gyerekekkel összetenni. No, beszéljünk egy kicsit a problémákról. Tehát mi az, ami nem tetszik, ahogy működik az iskola működésében? Hát az nem tetszik, hogy összerakták az 5-öt, 6-ot, 7-et, 3-at. Úgyhogy van-e olyan kislány Gyöngyöspatán, aki 11 éves, és miutától beindult az iskola, azutától sírva megy, mert nem akarnak nagy gyerekekkel lenni, és hogyha valamit szó a tanár, szó az a gyerek, mindjárt fenyegetőznek, hogyha nem lesz ez, vagy nem lesz az, nem lesz családi pótlék, meg elvitettünk intézetbe, mikor jönnek haza a gyerekek sírva mondják. Úgyhogy minden cigánynak, mindennek, mi nem szégyeljünk, hogy cigányok vagyunk, nem szép, és minden fele felvállaljunk, de azért már ne éreztessék már annyira kisebbítve minket, hogy annyira megaláznak minket, hogy bárhol vagyunk, nem is tartanak ember számba egyáltalán az iskolába. Majd most lesz 4 órakor a szülőértekezlet, nem tudom, hogyha el tetszene jönni, mert most lesz a 5-6 hétnek. A tanár ott lesz, mert nagyon sok probléma, és szerettünk volna azt, hogy másképp legyen az iskolában sok minden. De egyáltalán minket figyelembe nem vesznek. Ezért jelentettünk tavaly is fel őket, mert egyáltalán nem azon vannak, hogy a gyerekek fejlődjenek, hanem elnyomnak minket. Nagyon sok cigány gyerek Gyöngyöspatán szeretne tovább tanulni, szeretne új ember lenni, nem azok a kifogások vannak, amit ők mondanak, hogy a cigányok nem szeretnek tanulni, nem szeretnek dolgozni, mert miutától beindult ez a munkaprogram, a 80 cigány emberből egy se hatta jött, becsületesen dolgozik. A cigányok, amit kapunk ebből a 22 000 forintból, 20-an járnak Gyöngyösre, Pestre, 60-ba, a 22 000 forintból saját maguk, mert 10 fillér támogatást nem kapunk, saját önerőből próbáljunk a gyerekeket tanítani, hogy ő nekik már ne legyen ez a sors, mint ami nekünk volt, hogy ne legyenek analfabéták, de hiába nem engednek minket. Nem engednek, mert közbeszólnak, nem úgy viselkednek, nem úgy elküldjünk a gyerekeket, nem úgy tanítsák, ahogy kéne, hanem úgy van, hogy van olyan 8. osztályról tudtam, hogy 8-os volt, és még akkor tanulták a szorzótáblát. Most képzelj el, hogy elmegy egy középiskolába, elmegy Gyöngyösre. Mikor megmutassák a 8-os feladatokat, hát mit tud az a gyerek hozzászólni? Hány gyerek tud már úszni? Hát egyetlen egyet nem engedtek. Hiába vannak meg a felszerelések, hála Istennek, a Sötét Jenő úr megvette, be is vittünk az iskolába, be is készítettünk táskába, és visszaküldték. Úgy csináltak nekünk a igazgató, akkor igazgató, a
Hogy hita? A Molnár Károly volt, hogy hiába vannak úszófelszerelés, akkor se fognak úszni. Miért? Azt nem mondta. Mit gondol, miért? Azért, mert cigányok vagyunk. Ezért. Ez igen, úgyhogy ha ránéz az ember, ha ránéz egy messziről jött ember a tanárokra, a tanári karra, az megállapítsa, hogy Gyöngyös Patánfaj gyűlölet van. Úgyhogy mink 47 éves vagyok, és tavaly jártunk a 7-8-at. Ilyen felzárkóztatási program volt. És képzelj el, 2 tanár elvállalt minket, aki nem olyan az iskolába, és azokat is kitaszították. Úgyhogy panaszkodtak a tanárok, hogy nem úgy foglalkoztak vele, hogy kellett volna azért, mert felmertek minket vállalni. És azt mondja, hogy ránézésre, de ez mit jelent? Hogy miből derül ez ki? Hogy Azt, ahogy viselkednek a gyerekekkel, ahogy... konkrét példát tud mondani? Igen, úgyhogy kimennek az udvarra, lemondják minden cigánynak őket. Szemtől szembe mondják. Csak amikor jönnek, ilyen nagy emberek jönnek, hogyha feljelentsünk vagy valami, akkor mindent tagadnak. Úgyhogy nagyon éreztetik velünk, hogy cigányok vagyunk. Hogy mink, ugyanúgy, mint amikor ezelőtt volt a Hitler, hogy a zsidók meg a cigányok kisebbségi faj. Velünk ugyanúgy úgy viselkednek velünk, hogy egy cigány-gyerek, azt gondolják ők, hogy nem tudja azt megtenni, mint egy magyar gyerek. De bármikor, bármilyen féleképpen egy cigány meg egy magyar össze tudnak állítani, hogy melyiknek nagyobb a felfogó képessége. Hát ugye az iskolában, az osztályban nem tudnak találkozni, de gondolom étkezés közben, mikor leülnek ebédelni a gyerekek, akkor el tudnak beszélgetni a cigány gyerekek a nem cigányokkal. Nem. A cigány gyerekek külön ebédelnek. Ők külön ebédelnek, most az én lányom is. Most vettem neki azt a ételhordót, mivel iskolában nem eheti meg az ételt, haza kell neki hordani. Úgyhogy be se engedik az ebédlőbe. Több igény volt, hogy szeretnének, mert itt van a nyári munkaszezon, szeretnének menni szüretelni, hogy napközben beadják a gyerekeket, és nem vették be. Körülbelül vagy 4-5 cigány gyereket vettek be a napközben. De nem tudják megindokolni, hogy miért. Egyszerűen nem tetszik a pofánk. Ennyi. Mi a megoldás? Hát ugyanúgy, mint amikor mink jártunk iskolába. Nem kéne ez az összeférhetetlenség, mert az iskolában már az van, összeférhetetlenség. Úgyhogy már a kisgyerekekbe is belenevelik azt, hogy ez cigány, ebben nem úgy kell bánni. Mikor mink jártunk iskolába, nem volt. Jó, hogy volt köztünk olyan, aki lassabban fogta fel a dolgokat, de viszont ugyanúgy a év közben fel tudott zárkózni, mert ugyanazt a tanítást megkapta ő is, mint az okosabb gyerek. Úgyhogy fel tudtunk zárkózni. Nem volt ilyen program, amikor mink jártunk. Most ez a tanári kar szerintem. Igazgató, a tanárok már úgy nevelik ezeket a kisgyerekek, akik járnak, hogy ezeket vigyázni, mert amikor a Pest is támad, úgy támadnak a cigányok is. Úgy elhúzódnak tőlünk.